Sziasztok! Ahogy ígértük, most jöjjön a rizskenyér. Először nagyon gyorsan nézzük végig a hozzávalókat. Kell hozzá egy nagy kefir, sütőpor, szódabikarbóna, só, egy egész tojás, puffasztott amarant, lemmakpehely, barna rizsliszt, kölesliszt és fehér rizsliszt. Ennyi a hozzávalók, akkor most el is kezdem gyorsan. A tojásnál javaslom, hogy miután nekünk ez egy nagy XXL-es tojás, és ha valakinek kisebb van otthon, akkor egész nyugodtan tegyen bele 2-t, semmi probléma nem lesz. Ez egy nagy kefir. Ha valaki laktózérzékeny, akkor egészen jól le lehet cserélni laktózmentes joghurttal, teljesen tökéletesen fog működni. Most jön egy mokkás kanálnyi, és tényleg nem több, szódabikarbóna. Ugyanígy egy szépen lehúzott mokkás kanálnyi sütőpor, ez ugye nem élesztős kenyér. Sóból viszont érdemes egy picit pupozottabb 2 mokkás kanálnyit rakni. Ezt elkezdem gyorsan keverni, egy kicsit összekeverem, úgy nagyjából, és már is jöhet bele a puffasztott amarant és a lemmakpehely. Az amarantot azért szeretem nagyon ebbe a tésztába, mert puhán tartja a kenyeret, nem lesz annyira morzsalékos, mert azért a rizskenyérnek a jellegzetessége, hogy 2-3 nap alatt elég gyorsan ki tudna száradni. Ha ez megvan, jöhet bele egy kis kölesliszt, egy kis barna rizsliszt, ezekkel megint összekeverem alaposan. Én nagyon-nagyon szeretem ezt a műanyag hadverőt, remekül lehet vele dolgozni, nagyon simára székre elkeveri a tésztát, de természetesen fakanállal ez egészen pontosan ugyanolyan jó lesz. Én nem vagyok annyira ügyes, nekem jobb a habverő. És itt van még a sima fehér rizsliszt is. Ezzel alaposan kikeverjük az egészet, mint látjátok, ez egy villanás alatt megvan. Nem kell ettől sűrűbbre a tésztát keverni, tehát ez még egy nagyjából folyékony tészta, és igazából mindennel készen is vagyunk. Ezek után jöhet a sütőtepsi, amit kibéleltem sütőpapírral, nincs benne olaj semmi, nem is kell, ez a kenyér pontosan nagyon jó olaj nélkül megvan. Szépen óvatosan beleterítjük az egészet, közben már én a sütőt 180 fokra előmelegítettem, és ez a kenyér egy olyan 35-40 perc alatt gyönyörűre meg fog sülni. Persze a vége előtt azért már ugye a 20. perc után érdemes nézegetni egy kicsit, hogy mennyire pirult meg, vagy mennyire nem. Nem kell tűpróbázni, ez nem egy olyan kenyér. Itt nyugodtan csak azt kell megnézni, hogy mennyire barna a teteje, ki mennyire szereti, mondjuk ha túl világos, azért azt nem érdemes rögtön kivenni. És arra is kell figyelni, hogy a végén, amikor kihűlt és szeleteljük, egy picit ragadni fog, de ez hát ennek a kenyérnek a jellegzetessége. Itt van készen a kenyér, már is mehet be a sütőbe.